Somos András azért ment Gyöngyösre, hogy megnézze, és így önöknek is megmutassa, mit hagytak maguk után a helyi zsidó temetőben a vandálok. A tettesek 22 sírt rongáltak meg, kinyitották a koporsókat, és szétszórták az emberi maradványokat is. Megrázó felvételek következnek. Isten irgalmaz! A halottak lelki üdvéért Tórával a kézben mondanak imád a gyöngyösi temetőben. Budapestről érkezett Deutsch Péter rabbi, ő és kollégái ismét megadják a végtisztességet. A Gyöngyös külterületén lévő zsidó temetőből egy látogatótól vasárnap kora délelőtt érkezett bejelentés. Egy gyöngyösi lakostól, miszerint egy gyöngyösi temetőben több síremléket ismeretlen személyek megrongáltak. Munkatársam a bejelentés követően egyszerűen lefolytották a helyszínszemlét, valamint a gyöngyösi rendőrkapitányság rongálás büntet gyanúja miatt nyitott nyomozást is felettetett és ellen a jelenleg is folyamatban. Forgatásunk reggelén a Masihisz kárfelmérői érkeztek először. Péter, itt van mi? Az ügy nyomozója a Masihisz vidéki temetőrendezési csoport vezetőjének mutatja, hol végeztek a legnagyobb pusztítást a vandálok. Sajnos láttam már ilyet, de ennyire barbár dolgot még nem láttam. A zsidó temetők fele mintegy 700 országszerte jól karban tartott. A többire nincs pénz, az ok profán. Egyszerű, nem vagyunk jelen, deportáltak minket. Gyöngyösen sincs ez másképp. A 19. század végén 4-5 ezer fős helyi zsidóság mára néhány tíz családra olvadt. Hitközségük most szerveződött újjá. Köztudott, hogy mi nem temetünk se ékszerrel, tehát se vagyonnal, se semmivel. Nálunk egy multimillió, most mi ugyanúgy temettünk el, mint egy koldust. Mindenki egyforma. És ott a... Ezt a sírt úgy felforgatták, hogy még a koporsót is kiszedték. A kárfelmérő csoport megbeszéli, milyen minimális feladatok volnának. Amit nem lehet ragasztani, azt szeméttelep és pótol. Pestről érkezett a temető karbantartásának szakértője, a helyi hitközség vezetőjével és a rabbival. Nagy családi kripta, ezt kibontották. Ott látszik, hogy felbontottak egy bátogba borított koporsót. Mindig múl vissza kell tenni, és hát nem tudom, hogy kell-e rá földet. Hogy földet tegyünk el. Holtában is megilleti a tisztelet az elhunytat, ugyanúgy, mint ahogyan az élőknek is jár a tisztelet. Egy zsidó a halála után a lehető leggyorsabban el kell temetni. Én ebből következtetem azt a szabályt is, hogyha egy ilyen nem minősítem dolog történik, hogy előkerülnek emberi csontok, tetemek, azt minél előbb el kell temetni. A legnagyobb kárt ebben a sírban okozták az elkövetők, a Kleis Fülöp családéban. Lehet, hogy egy koponya darab, nem egy kő. Miksa hozzákezd a munkához, rendbe teszi a sírboltot, a Vajda család 8 tagja nyugszik itt. A gondot az okozza, hogy ez a vélhetően gyermek, aki elhunyt, nem szerepel a feliratokon. Misi, vigyázz! A sírban dokumentálnak a helyreállítást végzők. Helyre teszik a koporsókat, végül leadják a felszínre emelt gyermek koporsót. A zsidó szociális alapítvány is pénzt ígért. Gyöngyösön ősz óta újra aktív a hitélet. Amivel nyugtatni tudok mindenkit, hogy széles körű összefogás van. A városvezető, közéleti személyiségek és a katolikus egyház is egyöntetűen elítélte a történteket. A kegyelet megsértés az nem vallási kérdés, az emberi humánum. Én azt mondtam, hogy a tettesek és a motiváció megtalálása a rendőrség feladata. Az tény, hogy graffiték, pingálások nincsenek. A rendőrség hozzáállása szerinte példás, nyomravezetői díjat is ajánlottak. Abban bízik az elnök, hogy a június elején megtartható évi szokásos mártír ünnepre sikerül megkezdeni a helyreállítást. Hétfőn a városvezetők, a baloldali polgármester, a fideszes és a jobbikos alpolgármesterek közös sajtótájékoztatót tartottak. Egyöntetően megfogalmaztuk, hogy gyalázatos, és azt gondolom, hogy elítélendő cselekmény, és ebbe én személy szerint is örülök, mert megfogalmaztam előtte, hogy lehet együttműködés, de minden ilyen antiszemita gyalázatos megnyilvánulásnak gátat szabok, de ebbe úgy néz ki, hogy partnerek a kollégák is.
Egy hete pénteken fedezte fel Vértes Edit, hogy édesanyja sírjánál el van mozdítva a fedlap, és a környező síroknál is hasonlóakat észleltek. Másnap történhetett azonban a temető más sírjainak megrongálása, hiszen akkor, amikor ők ezt pénteken felfedezték, még semmit sem láttak a temető más részeiben. A rendőrség bővebb tájékoztatást nem ad az ügyről, ugyanakkor nézzük meg, hogyha Amerikában történik hasonló, akkor ott mire lehet számítani. 69-ben hozták az első szövetségi, kimondottan a gyűlöletcselekményeket büntető törvényt, 25 évvel később pedig jelentősen megemelték a büntetési tételeket, hogy a szabályozás hatékonyabb legyen. Az ilyen cselekmények bizonyítása azonban sem az erőszak, sem a vandalizmus esetében nem könnyű. Nagyon sok ügyben meg sem próbálnak vele élni az ügyvédek. Csak a speciális körülmény nélkül is kiszabható büntetést tűzik ki célul. Pedig a kötelező statisztikák miatt tudjuk, hogy minden nap, szinte minden egyes órában elkövetnek itt legalább egy gyűlöletbűncselekményt. Ráadásul a vandalizmusnál a személy elleni gyűlöleti erőszak itt még valamivel gyakoribb is. A büntetőjog ezt a fajta dologi rongálásnál a rasszista indítékot külön tényállásban nem rögzíti, csak hogyha személyek elleni erőszakos cselekményről van szó. Az új polgári törvénykönyv vezette be, ha valakit vallása miatt sértenek meg, akár az emlékét, akkor ő vagy örököse kártérítést követelhet. A rongálás minősített esete a temetési hely vagy emlék megrongálása. 5 évi szabadságvesztést ér akkor, ha jelentős a kár. Az alapesetért 3 év járhat. Mivel 17 vagy akár több mint 20 sírhelyet megrongáltak, ezért a halmazati büntetés miatt emelkedhet a felső határa a büntetési tételnek a felével, tehát a maximum 7,5 év lehet.